1848. március 15-én egész nemzetünk sorsa dölt el Budapest utcáin. A tiszta szívű ifjúság nélkül forradalmi változás azonban elképzelhetetlen. Egyedül a hazáját feltétlen módon szerető elszánt, életerős ifjúság képes életerős nemzetet teremteni. Ahhoz viszont, hogy hazánk sorsa jobbra forduljon, elengedhetetlen gyermekeink, nemzeti büszkeség tudatra történő nevelése az örökérvényű isteni igazságok mentén. A mi hazánk ifjainak elsődleges célja, hogy a fiatalok számára egy élhető Magyarországot teremtsünk. Olyan Magyarországot, ahol az iskola mellett jogosítványszerző fiatal nem kell kiadja utolsó filléreit az oktatónak, ahol a fiatal házaspárnak nem kell a lakhatás gondjaival szenvednie, ahol a pályakezdő könnyen munkához jut, és olyan fizetést kap, melyen meg tudja teremteni a felelősségteljes családtervezéshez szükséges alapokat. A fiatalok megfelelő gondolkodás módjának kialakításához viszont elengedhetetlen a megfelelő nevelés. Úgy gondoljuk, hogy a tanárok végzik a legnemesebb munkát hazánk szolgálatában, így elfogadhatatlannak tartjuk, hogy alacsony bérezést kapnak. Vissza szeretnénk adni megbecsülésüket, tiszteletüket. Bármilyen oktatáspolitikai módosítást csak a velük való előzetes egyeztetést követően vezetnénk be. Mindenképp beszélnünk kell az informatika és nyelvoktatás korszerűsítéséről, a mindennapos testnevelés normális keretek közé helyezéséről és az iskolai élet biztonságossá tételéről. A mindennapjainkat érintő 21. századi problémák mellett azonban beszélnünk kell olyan kiújuló problémákról, melyek már a múltban is jelen voltak. Az életellenes erők az identitás fosztott ember létrehozásáért küzdenek. Vallási, nemzeti és nemi identitásunkat pusztítják. Ahogy egész Európát fenyegetik az idegen kultúrájú bevándorló hordák, úgy fenyegeti Magyarországot a cigány népesség számának óriási növekedése. Mindez társul a gender lobby térnyerése, és ha mindez még mindig nem volna elég, nyakunkon egy harmadik világháború rémképe. Gazdasági, vallási és etnikai háborúról szükséges beszélnünk. A tét Magyarország magyarságának és Európa európaiságának megőrzése. A mi hazánk nemzeti és keresztény oktatás mentén adna összetartást erősítő neveltetést a fiataloknak, mert amennyiben ez nem történik meg, úgy a magyarság elvész. A mi hazánk ifjainál ezért az identitáspolitika és identitásunk kialakításában nagy szerepet játszó oktatáspolitika mindennél fontosabb szerepet játszik. Trianon következtében számos magyar család kényszerült elhagyni szülőhelyét és Csonka hazánkban új otthont alapítani. Nem hiába javasoljuk az önvédelmi oktatást és a fegyverhasználat alapjainak elsajátítását a középiskolákban. Sokan már most azon gondolkodnak, hogy mikor hagyják el országunkat és hová menekülnek a háború elől, a besorozás elől. A mi hazánk hirdeti leghangosabban, hogy Magyarországnak ki kell maradnia az ukrán-orosz konfliktusból, azonban ha valamilyen módon mégis belesodródunk a háborúba, fontos, hogy fiataljaink ne meneküljenek el az első puskadörrenés meghalva az országból, hanem kötelességüket teljesítve vegyék védelmükbe családjukat, szeretteiket, hazájukat. És ez a legfontosabb. Ezt kell megérteni. Háború esetén nem a NATO-ért kell küzdenie egy honvédő magyar fiatalnak, és nem is Orbán Viktorért, hanem hazájáért. De hangsúlyozom még egyszer, mindent meg kell tennünk azért, hogy kimaradjunk a háborúból. Magyar katonáinkat ne vigyék külföldre, a külföldieket vigyék el tőlünk. Mi mással zárhatnám beszédemet? Talpra magyar!